Csillagtalanította Klaus Johannis Tőkés Lászlót, a rendszerváltó ex-püspököt. Az érdemrendfosztás után többen felsziszentek mondván, Johannis gesztusa túlmutat Tőkés személyén. Valóban nem személyes dráma ez, hanem a közarcú csapása. És ha utóbbi, mi következik még? Hisz magyar ellenes kezdeményezésekből eddig sem volt hiány. És meddig lehet a támadásokat visszaverni? Meddig bírja az ostromot a magyar közösség és az érdekvédelmi szervezet? Köszöntöm Önöket, Farkas István vagyok, ez a Sajtóprés. A temesvári forradalom 20. évfordulóján 2009-ben Traian Băsescu akkori államfő a rendszerváltásban játszott történelmi szerepéért a Románia Csillaga Érdemrend lovagi fokozatát ajándékozta Tőkés Lászlónak. Az EP képviselő 2013-ban azt kérte, hogy Magyarország vállaljon védhatalmi státust az erdélyiek érdekében, amit a román politikum az ország területi épsége elleni támadásként értékelt, és az érdemrend visszavonását kérte. Ezt Klaus Johannis múlt héten meg is tette. A romániai magyar politikai szervezetek vezetői egyöntetűen elítélték a döntést, úgy értékelve, hogy ez nem csak Tőkés Lászlóra, hanem az egész erdélyi magyarságra nézve méltatlan. Szokoli Jelek politikai jellemzőt, Gáspári Katilla közírót és Gáspár Sándor rádiós szerkesztőt köszöntöm a stúdiónkban. Én azzal a kérdéssel indítanék, hogy mi az üzenete számunkra és milyen következményei lesznek ennek a szerintem igencsak kínos államfői döntésnek. Na, jó estét kívánok! Csak azért öröm meg, mert mindig olyan csend szokott lenni. Igen, mindig kínos mikor, a csend az elején. Mikor a kollégákat szoktam nézni, és akkor szólaljon már meg valaki. Elnézést, nem azért, se nem azért. Én helyesbítenék a felvezető szövegét, ne haragudj, ez nagyon csúnya dolog helyesbíteni a műsorvezetőt, de nem az erdélyi magyarságot sérelmezi ez a döntése Klaus Johannisnak, ez a román demokráciát, a romániai demokráciát, kinek hogyan tetszik a kifejezés, ez a szólásszabadságnak a kétségbevonása. Ez nem, bocsánat, tudom, hogy mi vagyunk a legfontosabb ebben az országban, mi magyarok, de ez a konstancai román pont úgy érinti, mint a kovásznai románt. Érinti szerintünk, vagy mert abban a pillanatban az erdélyi magyar pártok azt mondták, hogy az erdélyi magyarság elleni támadás. Igen, de még egyszer, mi mindig csak ilyen kicsi pártokban gondolkodunk. Én szeretném, ha már egy romániai magyar párt az összes közül felvállalná azt is, hogy ő a demokráciát Caracalban is nagyon fontosnak tartja. Én nem hiszem, hogy egy nagy szervezet, egy működő nagy szervezet, mondjuk egy ország, egy része szabad lehet, és a másik része meg nem lehet szabad. Ez nonsense. Hogy mi mindig hazabeszélünk. Ugyanaz a problémája mindenkinek. Évekig, amíg nem volt internet, nem ugráltunk annyit, azt mondtuk, hát a moldvai utak, azok meg vannak csinálva, egy fennét, azok sincsenek megcsinálva, stb. Tehát visszatérve a Tőkés László dolgaira, a véleményem szerint egy olyan precedens nyitott ki az államelnök ebben a pillanatban, hogyha én azt mondom, hogy kétségbe vonom a köztársasági államformáját Romániának, mert 46-ban szerintem nem tisztességesen csapták el a királyt, hanem itt monarchiát kéne bevezetni, én ebben a pillanatban az alkotmányos rendet kétségbe vontam, innentől kezdve engem börtönbe zárhatnak is, akár elvehetnek akármit, tehát a szólásszabadság, ami a demokráciáknak az alapja, tehát olyan, mint a levegő, csak akkor fáj, ha szorítják a gigámat. Na ez egy ilyen torokszorító gigaszorító torok volt. Ez egyértelmű példája annak, hogy gyerekek, holnaptól kezdve minden másképpen volt. Igen. Mert nyilvánvalóan Tőkés László azért kapta ezt a kitüntetést, mert olyan szerepe volt a 89-ben, amilyen, ugye? Éveken keresztül arról szólt mindenki, hogy Tőkés Lászlónak a kiállása, magatartása nélkül nem tört volna ki úgy a rendszerváltás, ahogyan kitörtént, és nem olyanok lettek volna az események. Ezt most egy későbbi kijelentés ürügyén megváltoztatni egyértelműen azt jelenti, hogy átírjuk a történelmet. Aminek a következményeit most felesleges. Tehát az államfő többen történelem hamisítással is hát nem, ez azt jelenti, vádolni. Ugye ez azt jelenti, mert megtagadjuk tőle azokat az érdemeket, nem ismerjük el. Ha nem ismerjük el, akkor kinek voltak érdemei, akkor másnak volt. Tehát mást fogunk mondani, mint eddig. A történelmet megváltoztatni. De van egy másik. Valaki kap valamilyen érdeméért egy kitüntetést, ami egy tény.
itt most, hogy visszavonták ezt a kitüntetést, ez olybán néz ki, mintha méltatlanná vált volna annak a klubnak a tagságára, amelyben azok vannak, akik ilyen kitüntetésük van. Mintha létezne egy ilyen klub. Mintha az illetők arra tettek volna esküt, hogy minden körülmények között mindig csak jót mondanak és jót tesznek Romániáért. Független attól, hogy mi történik, vagy mi a véleményük. Hát ha ez egy ilyen klub, akkor tessék először megmondani, és utána adni a tagsági igazolványt. Ugye az ember kellene tudja, hogy miben lép be. Vagy pedig esetleg mindenkitől akkor visszavonni, akiket esetleg méltatlannak tartunk, mert van olyan viselője is az érdemrendnek, vagy a nagykeresztnek, tehát a Románia csillaga érdemrend egyik fokozatának olyan viselője is van, egy külföldi államfő, aki börtönbüntetését tölti jelenleg is. Van olyan orvos viselője, aki ellen 4 millió eurós csalás gyanújával nyomoz a korrupció ellenes ügyészség. Vagy nagyon sok a lista, nagyon tehát hosszú. Nyilvánvaló, hogy a Románia csillaga kitüntetést olyan emberek, nagyon sok olyan ember kapta, akiket nem lehet egy közös kalapba bevonni. Itt nyilván másról van szó, ezt mondjuk úgy aktuálpolitikai szempontok szerint is lehet és kell elemezni, értékelni, ami nagyon szomorú eredményre vezethet bennünket. Tényként azt egyértelműen leszögezhetjük, de úgy láttam, hogy egyetértetek velem abban, hogy ez a döntés rövid távon azt jelenti, hogy a gyerekek holnaptól kezdve minden másképpen lesz. Hát lássuk, Szokoly úr egyetérte, most Gáspárik úrat úgy láttam, hogy igen, Szokoly úr egyetérte. Egyrészt furcsálom magát azt, hogy Tőkés László olyan későn, és a legkisebb fokozatát kapta ennek a rendnek. Ami magában is sértő lehet. Igen, tehát 6 fokozat van, ő kapta meg az utolsót. Ő kapta a legkisebbet, az utolsót. Azon kívül, hogyha magában a törvény szövegét vesszük alapul, a törvény kimondja, hogy 2 esetben lehet visszavonni ezt a rendet, ezt a kitüntetést. Az egyik az, hogyha elítélték, törvényesen, véglegesen elítélték az illetőt. Ilyen több eset volt, ugye mindnyájan tudunk róla, többek között Adriana Stasi volt miniszterelnök, de mások is. A másik az, hogy valóban méltatlan volt, mit tudom én, milyen úton, módon, de semmi pontosítás nincs ilyen értelemben, és semmi hivatkozás nincs az alkotmányosságra ebben a második tételben. Úgyhogy már magában ez is zavaros, hogy milyen mértékben tartották tiszteletben a saját maguk által hozott törvényt. Ugyanakkor ez, ami a törvényes részét illeti, ami Johannis elnök gesztusát illeti, valóban itt aktuálpolitikai összetétele van a dolognak, hiszen ha elgondoljuk, hogy az utóbbi időben milyen népszerűségvesztésnek kellett szembenéznie az antennás ügyekkel kapcsolatban, zárójelben megjegyzem, jogtalanul, inkább valami nagy kampánynak az eredményeként, de mondom, ez egy zárójel. Most ezzel megpróbálta, úgy látszik, kedvében járni főkép a nemzetibb érzelmű románoknak, természetesen a nacionalistáknak nagy mértékben, hogy visszaszerezze ezt a népszerűségvesztését. Különben is jogosan teszi fel, és itt rátérnék éppen arra, amit Gáspárik Attila is mondott, hogy nem kimondottan magyar ügy, például hivatkoznék arra, amit Vladimir Tiszmanyánu írt ezzel kapcsolatosan, vagy Gabriel Badescu, kolozsvári politológus nyilatkozta ugyancsak, amely nem teszi nemzetiségi szintre ezt az ügyet, hanem azt is mondhatnám, hogy talán itt most bezárul egy bizonyos kör. Annak a köre, amely végül is megtagadja a 89-es forradalom, vagy amit annak neveztünk, annak vívmányait. És ehhez sajnos Johannis elnök is hozzájárult. Én ezt bocsássatok meg, másfél évvel ezelőtt is elmondtam, ne legyenek illúziunk, Johannis nem egy szálszember. Ő nem egy szálszember, ő egy jó román ember. Nem román ember, ő jó román ember.
Ezt nemrég hallottam valakitől, hogy kompenzálásból még lehetsz jó román, de igazi román igazából nem lehet. Mielőtt belemennék ebbe, hogy most milyen államfő, meg milyen illúziókat tápláltunk, meg táplált többek között Tőkés László és Klaus Johannisszal szemben, itt maradjunk egy picit annál, amit Szokoli úr mondott, hogy milyen következménye lehet ennek a gesztusnak. Ugye itt azt mondta Szokoli úr, hogy ezzel próbálta korrigálni az antennás ügyben népszerűség vesztését. Itt most azt látom, meg azt olvasom, hogy igen, Klaus Johannisnak a népszerűsége a Facebookon legalábbis nőtt, és a magyarok körében pedig nem feltétlenül csökkent az ő népszerűsége. Annak ellenére, hogy az Erdélyi Magyar Néppárt, meg többek is ugye arra biztattak, hogy ha a szavazatunkat nem is tudjuk visszavonni Klaus Johannistól, legalább a közösségi oldalán a lájkunkat, azt vonjuk vissza. Bocsánat, nagyon csúnya fogom, kurvára fontos dolgok ezek. Ilyen hülyeségek, tényleg, ugorjunk ezen az egészen. Én nem hiszem, hogy valaki ott ül fent, és akkor tudományosan szerintem Johannis se tudta, hogy mit csinál. Tehát Johannis nem tudta, amikor az antennához beszólt, hogy mit csinál. Csak most sem tudta? Most se tudta, hogy most is elébe nyomtak valami papírt. Jó, nem hiszem, hogy ott leültek, kiszámolták. Na, ha nem adod vissza neki, akkor neked nő a népszerűséged. Én szerintem... mondok neked, bocsáss igen? meg... Valóban az első esetben úgy tűnt nekem is, hogy akkor Johannis éppen csak mondott valamit, és utána gondolta meg, hogy mit ejtett ki a száján, mert ahogy annak idején Antonescu is mondta, hogy keveset beszél, de még kevesebbet gondolkodik. De viszont ebben az esetben volt ideje, ha még csak egy napig is, de volt ideje megbeszélni a tanácsadóival, és azt hiszem, hogy itt már nem hamarkadta el a dolgot, hanem úgy cselekedett, amely benne volt a receptbe, a politikai trendjében is. Mert hát ugye állandóan még rá akar tenni egy lapáttal a jó románság, idézőjelben jó románságára, itt természetesen. És ez is ahhoz próbált hozzájárulni még egy lapáttal. Itt nem tudom felmenteni semmiképpen. És, nem is akarok és felmenteni. Főképp nem tudom felmenteni a túl gyors cselekedete miatt. Igazán húzhatta volna az időt, tehetett volna. Úgy éreztem, hogy abszolút nem is érdekli ez az egész. Különben egyetértek azzal, azt mondta, hogy akkor... úgy Tőkés Lászlónak, mint úgy általában a magyarságnak, ez a kitüntetés ügy nem számít. Nem fontosságot. Nem rengette meg alapjaiban a román nem. társadalmat se szerintem. Tehát, ahogy néztem a román híreket, társadalmat semmiképp nem. De nem is foglalkoztak vele, tehát nem láttam ezt a... Hát néhány értelmiségi azért felszólalt. Nem, én arról beszélek, akik magukat véleményformálónak tartják bizonyos hírtelevíziókban, akik a kicsi légyről elefántnyi beszélgetést tudnak szervezni. Szerintem az egész ügy Johannis, vagyis az elnök szempontjából sokkal fontosabb, mert nagyon pontosan lehetővé teszi őt behelyezni egy eléggé szűk és lefele mutató pályára. Vegyük figyelembe azt, hogy hogyan beszélt a választási törvény megváltoztatásának lehetőségéről, amit pedig ugye törvény tiltja, hogy 6 hónappal a választások ideje előtt módosítsanak. Ő mégis jó ötletnek tartotta, lehetségesnek és megvizsgálandónak tartotta. Tehát voltak neki olyan időszerű politikai döntéseket befolyásoló megnyilvánulásai, amelyek nem a demokrácia irányába, nem a törvénytisztelet irányába, nem a meghatározó állami intézmények tekintélyének a megtartása és megszilárdítása irányába mutatnak, hanem pont ellenkezőleg, ami azért fájó, mert az ő programjában, amikor köztársasági elnökké vált, pontosan ezeknek az értékeknek a hangsúlyozása, tisztelete, érvényesítése szerepelt. Úgyhogy ez egy olyan ellentmondás, ami neki nagyon sok szavazóba kerül, függetlenül attól, hogy az egy-két órás Facebook mérések mit mondanak. Ahogy ő hatalomra került, bocsánat, én nem szimpatizálok különösképpen pont a miniszterelnök úrral, volt miniszterelnök úrral, őt választotta a parlament, neki van többsége, ezt el kell fogadni. De hogy egy külön programot csinált Johannis belőle, hogy megbuktassa a pont a kormányt, az abszolút nem demokratikus dolog. És látszott, addig nem nyugszik, amíg a volt politikai ellenfelét, a parlamenti többséggel rendelkező miniszterelnököt nem tünteti el a színről. Eltüntette, most
Nem tudom. Tehát ez egy olyan illúzió volt, mondjuk nekem még akkor se a választási kampányban. De... Igen, de csak megerősíteni tudom azt, hogy itt tulajdonképpen nem Tőkés Lászlóról van szó, nem. Hanem a román demokráciáról abszolút van szó, és sajnos többek és között a megválasztott elnök politikai pályájáról ha is. Tovább virágoztatjuk Tőkés Lászlónak, nagyon jól jön. Erről is szeretném beszélni, csak ne szaladjunk ennyire előre. Nem szaladok. A Gáspár Sándor kijelentéséhez csatolnék vissza, hogy megváltozik-e önök szerint a magyarság viszonyulása mostantól Klaus Johannis irányába, hiszen most ez a lépése, tehát a Románia csillaga érdemrendnek a visszavonása, az mindenképp jelzés azok felé, akik a helyzet javulását remélték az államfőtől, sőt, talán úgy is fogalmazhatok, hogy hideg zuhany azoknak, akik azt remélték, hogy na majd ez a szász elnök, ez az etnikai kérdés, ezt nagyon korszerű módon fogja itt majd rendezni. Abszolút, korszerű módon rendezni. Azok, akik és abban Székelyföldön... hogy valaki csak így kívülről ajándéképpen rendezi a mi gondjainkat, abszolút, azoknak, de a Székelyföldön ki is jár a hideg zuhany. De hát többen ebben reménykedtek, tehát Székelyföldön ezért is volt nagy a szavazóbázis a Klaus Johannisnak. Olvasni. Tehát az az ember, aki a nevét is megváltoztatja, hogy megfeleljen a helyes írásnak, attól én ne haragudjanak, de tehát sokat nem válok. Nem ő a hibás. A kérdés akkor elnézést. Az, hogy megváltozik-e a magyarok visszanyulása. Egyetértek azzal, hogy ez jelzés, mondjuk csak ettől még lényegében nem kell megváltozni, nyilván attól függ, hogy milyen más konkrét döntései, lépései lesznek az államelnök úrnak. De hát így, ahogy ön amit az ezelőtt hát néhány perccel elmondott, sok jót nem jósolhatunk. Nyilván, de ő kezében van attól, ő ír alá, vagy tagad meg aláírást. De Gáspárik úr mondta, hogy oda teszik elé. Mondjuk veszélyt 600 ezer magyar szavazót, evel párhuzamosan nyel 1.800.000 román szavazót, aki németet látott benne. Tehát nem... Olyan, mint a gerebje, rálépsz a végére, és a homlokodon érzem. Ez visszaüt, mert egyik lépés azért láncszerűen, következetesen szokott kapcsolódni a másikba. Én nem hiszem, hogy a 600 ezer magyar szavazat elvesztését 1.800.000-rel tudják kompenzálni. Tekintettel arra, hogy a román társadalom... De azért képzelhet, hogy többet nyer mindenképp, mint amennyit veszít. Tehát ez azért mindenképpen még korai. Szerintem korai. Alig foglalta el a székét, úgyhogy még 4 év uralkodási lehetősége van a következő választás. Másfél éve van körülbelül. Egy év. Úgyhogy még sokat... Nem, 1 év, 3 hónap járt le. Még sokat ronthat, és még sokat helyre hozhat. Nem olyan, hogy van egy román, meg egy magyar érdekcsoport Romániában, és akkor az egyik a másik irányában működne, mert több román érdekcsoport van, és nagyon úgy néz ki, hogy Klaus Johannis az egyikhez tartozik szorosabban, és a többihez nem tartozik. Ebben az esetben nem fog ő 3-szor több szavazatot kapni, hanem sokkal kevesebbet kap pluszba azok igen, közül, de amiket elveszített. Arra fogja kényszeríteni a magyar döntéshozókat, akik funkcióban vannak, megválasztva, hogy a PSZD irányában nyissanak. Az az igazság. 20-valahány év alatt a PSZD, amit megígért, egy részét betartotta. És hogy a magyarság zöme Johannisra szavazott, hát nem csak a magyarság zöme, hanem, hogy mondjam, a nyíltabb eszű románság is Johannisra szavazott, mert hát pontára mégse szavazhatott volna. Szavazhatott volna, de ez nem a baj, szavazott. Nálunk mindig így kell választani. Hát nálunk így választunk 25 éve, hogy a kisebbik rosszra. Igen. És hát újabb reménységre. Ilyen még nem volt. Hát miért ne reménykedjünk akkor, hogy az más lesz, mint az eddigiek? Nem lett. Hát nem is már... lehetett volna. De itt meg kell mondjam, hogy a Johannis Tőkés László elleni döntésében konszenzus volt. Marosvásárhelyi VSZD-s szenátor, akiről én igazából nem tudom, mit csinál a parlamentben, most végre először nyilatkozhatta, hogy amit akartam, elértem. Kiderült, hogy ő akarta. Ő is akarta. Jó, tehát tényleg túlbeszéltük ezt a kérdést. Igen. Következő kérdés, de még mindig ehhez a témához kapcsolódik, ugye ezt említettem imént, hogy apropó szavazás, hogy Tőkés László volt az, aki az államfői kampányban, tehát a második fordulóban nyíltan támogatta Klaus Johanniszt, és kérte az erdélyi magyarokat, hogy szavazzanak Klaus Johannisra. Most nyilván lehet, hogy kritizálható a megfogalmazási módon, de hogy rossz lóra tett Tőkés László? Hát ez egy megelőlegezett bizalom volt.
egy megelőlegezett bizalom, amely nem vált be. Hát ennyi az egész. Ez Sándor nagyon jó. Egy üzenet volt. Vagy Elek, bocsánat, mind a kettő ugyanazt gondolja, meg mind a hárman, hogy mindig a kisebbik rosszra próbálunk szavazni. És ugyanez volt a helyzet, hogy egy régi hülye magyar vicc ez, hogy ismeri, mikor elmegy valaki egy ilyen szorványba, ismeri Kovácsot, sose hallottam róla. Hát Szabót, hát akkor inkább Kovácsot. Na, mi is így pontára az, hogy hát akkor inkább Johannis. Két kérdés még Tőkés Lászlóval, illetve az érdemrend visszavonásával kapcsolatosan. Ugye itt imént Gáspárik Attila mondta, hogy jót tesz-e ezt Tőkésnek, vagy javítson ki, ha... Pontosan ezt mondtam, ő ezt nagyon szereti. Hát, hogy meg tudja elovagolni ezt? Meg tudja. Azt is mondhatnánk, hogy az utóbbi időben... Szőrén fogja tudni megoldani. Az utóbbi időben mert... picit háttérbe szorult, vagy nem lekerült a reflektor fényből. Aki Brüsszelben politizál, ez mindenkivel megtörténik. Nézem, hogy kinkeservesen próbálnak, nem csak a romániai magyar politikusok, még a román politikusok is, de a lengyel politikusok is úgy mozogni, hogy mi Brüsszelig ellássunk. Hát mi Hodákig nem láttunk el, Ludasig nem láttunk el, ha Marosvásárhelyről nézzük. Nehéz ott politizálni, hogy itt is hallják, mert ha nem érzed a bőrödön, akkor nem érzed a bőrödön. Tőkés László gondolom ezért biztos, hogy nagyon hasznos az ott léte. Hát a Fidesz Magyar Polgári Párt nem hiába nevezte a lista olyan élén. De most neki ez nagyon jól jön, neki mindig jól jön. Ő nagyon szereti a vert helyzeteket, és nagyon mestere a vert helyzeteknek. Tehát a beszorított, a sarokba beszorított embernek. Tehát nagyon jól harcol. Nagyon jó gerilla harcot tud végezni. Ezt Temesváron bizonyította legelőször. Ugye gyönyörűen átformáltuk 25 év után, 26 év után, hogy a román rendszer ellen harcolt. Nem, a református egyház egyik döntésével harcolt, de ez már, na mindegy, ne menjünk bele, ő nagyon jó. Ellenzékben nagyon jó. Ha támadják, nagyon-nagyon jó. Most ugye van egy nagy botrány a Szapiencia körül, vagy az Erdélypárcium egyetem körül, aminek ő az elnöke az alapítása óta, az ő egyéni ambíciója volt. Erről most nem kell beszélni, mert most itt van ez a csillagos dolog. Jön a Székely Szabadság, nem tudom micsoda rendezvénye, főszónok benne, tehát most megint elemében érzi magát, és biztos, hogy tud híveket toborozni ezzel. Lehet nyert esetük és László ennek az ügynek önök szerint? Ideig óráig, de hát ahogy mondtam, nem találom olyan fontosnak ezt az egész ügyet, mert itt azért mind a mellett, amit elhangzott, azért itt nem csak az erdélyi magyarság, hanem mondhatnám a román demokratikus elit egy része is azért felháborítónak tartja magát a gesztust, és mármint a visszavonást, még akkor is, hogyha annak semmi értéke, különösebb értéke nincsen, és tulajdonképpen a román demokrácia sérül azzal, ezzel a gesztussal, amelyet kétségtelenül Tőkés László és a kedvenc pártja is ki fog használni. Hát igen, nyilván erről beszélt itt az elején, műsor elején Gáspárik Attila. Ettől Tőkés László érdemei nem csorbulnak. Tehát az a forradalmi... De csorbult-e, vagy csorbul-e a szólásszabadság? Csorbult-e tehát Romániában? Tehát ez menthetetlenül, most van-e szólásszabadság? Menthetetlenül, és az, amit Elek mond, ez valós, hogy egy-két-három román értelmiségi megszólalt, de sajnos én egyetlen politikai pártot sem láttam, aki legalább azt mondta volna, hogy na-na, azért ez... elítéljük, amit mondott, vagy ahogy mondta, vagy nem értünk egyet vele. Tehát nem csak pártok, hanem az egyes pártok politikusai sem így. Semmi, tehát a politikai szférának egy képviselőjét sem láttam. Egy a képviselő. Román, hangsúlyozzuk, hogy a román, igen. Azok felszólaltak. Igen, egészen meglepett. Például Markó Béla egészen vehemensen fakad ki, de hát ennyi. Maradjunk a szólásszabadságnál, hogy is állunk a szólásszabadsággal ma Romániában, hisz ugye, amint a műsor elején is elmondtam, Tőkés László a Bálványosi Nyári Szabad Egyetemen mondott valamit, Orbán Viktor figyelmébe ajánlotta azt, hogy talán jó lenne, ha Magyarország védhatalmi státust
hatása lenne az erdélyek fölött, vagy vállalna Erdély fölött? Meredek kijelentés véleményem szerint. De ezt árnyalta tők, és mindjárt is elmondta, igen, hogy ezt hogy gondolja. Tehát nem, igen, úgy gondolja, az hogy már nem volt csatolják. Nyilván ott az már nem előzmény az osztrák-olasz igen, viszony. Persze. Történelmi momentumra hivatkozott akkor, egy precedensre. Hát úgy általában, ami a szólásszabadságot illeti, persze sok jelét, több jelét látjuk annak, hogy ha nem is korlátozzák ki hivatalosan, persze nem korlátozza senki a szólásszabadságot, de akkor, amikor sok olyan megnyilvánulással találkozunk, amely valahol a legalitás határán mozog, felvetődik a kérdés, hogy vajon nem-e egy bizonyos trendnek vagyunk tanúi, amely természetesen nem fogja majd átlépni azt a küszöböt, amelyet nyilván még az Európai Unió sem tűrne el a nagy engedményei közepette, de azért egy hangulat van, amellyel meg kell küzdenünk nap mint nap ahhoz, hogy ne váljék valósággá. Ez most úgy nagyon homályosan és általánosságban fogalmaztam, lehet, hogy ti konkretizáljátok, akarjátok. Fogni. Állandó kísérlet van a szólásszabadság csonkítására, visszafolytására, de igazából ez kettőn áll a vásár. Én tudom, hogy a szólásszabadság nem egy abszolút jog. Egy abszolút jogról tudok, jogom van az élethez. Azon kívül mindennek fokozatai vannak, és mindent az illető helyben kell tárgyalni. Az tény, hogy a parlamenti szabályozás vagy törvényhozás megint előkészített egy-két olyan törvényt, ami valóban korlátozhatja a szólásszabadság jogát. Politikusok még nem értettek meg arra, hogy megértsék például a közösségi médiának a működését. Tehát a kommentek, beszólások, stb. Nagyon zavar sok ember. Persze nagyon zavaró, ha nem tudod kezelni ezeket az új médiaformákat. Állandóan kell, minden nap kell dolgozzunk, mindnyájon kell dolgozzunk a szólásszabadságon és a megnyilatkozási szabadságon. Én nem hiszem, hogy szabad egy olyan lap, amelyiknek nem tudom ki a tulajdonosa, és nem tudom, hogy miből pénzelik. És naponta megjelenik óriási veszteséggel. Az miért jelenteti meg? Mert nem hiszem, hogy buta lenne, hogy minden nap megjelentetek egy lapot, és otthonról hozok egy kis pénzt. Annak valamilyen érdeke van. Ez is a szólásszabadságot korlátozza. Ezek a tendenciák. Az is a szólásszabadságot korlátozza, amikor egy amatőr újságíró, bocsánat, hogy ezt valahol mindenki amatőr, de egy másik újságírónak az elhallgattatására gyűjt aláírásokat. Ezek is mind korlátozzák. Ez súlyosan, mert ugye ha politikussal történik, akkor az nálunk nagyon fontos lehet. Minden nap kell vigyázzunk a szólásszabadságra. És a pozitív hozadéka ennek az egész Johannis cirkusznak az volt, hogy például Tamás Gáspár Miklós, aki nem vádolható konzervatív értékek támogatójaként. Meg Tőkés barátsága. Vagy Tőkés szerintem. László elf barátainak a társaságába egy olyan karakán kiállású jegyzetet tett közzé, amit nagyon-nagyon sokan elolvastak, és azt hiszem, hogy a demokrácia, hogy így kéne működjön. Én nem értek egyet Gáspár Sándorra, de azért beszélgetünk. Ha az ő vélemény nyilvánítását kockára vetik, azonnal odavetem magam, és odaállok el, és azt mondom, ezt nem. Nem tudom fordítva, mi lenne. Mármint a Tamás Gáspár Miklóst bántanák, akkor Tőkés László írna egy jegyzetet, hogy ne bántsátok Gazi bácsit. Reméljük nem fogják bántani Gazi bácsit. És Tőkés László meg ki fog állni mellette, mert igen, ő tényleg szereti a szabadságot, vagyis a harcot a szabadságért. Ugye itt a Tőkés Lászlós érdemrendes történetet, meg szólásszabadságot lezárva, de maradva a magyar ellenes lépéseknél, ugye itt nem egyeztünk meg feltétlenül abban, hogy a Tőkés Lászlót ért gesztus az
az magyar ellenese vagy sem, vagy hát mennyire magyar ellenes. Jó. Ugye, de persze, ha én most kabarét írnék, akkor kurvára jól hangzana az, hogy egy német és egy magyar harcol a román csillagért. De, hogy a... Vagy ahogy Marius Cosmiano mondta, ez a legszellemesebb ez volt. Dinamo am Vins Steaua. És ezt csak mi értjük, ezt nem lehet lefordítani magyarra, mert senki nem érti, hogy a Dinamo miért győzte le azt, hát ez, na. Tehát magyar ellenes lépésekről beszélünk a következőkben, a továbbiakban. Ugye azt látjuk, hogy ezek mintha közelebb hoznák az erdélyi magyar politikai szervezeteket. Ugye nemrégiben volt az erdélyi magyar egyeztető autonómia kerekasztal, ezen részt vett az Erdélyi Magyar Néppárt, RMDS, Magyar Polgári Párt, Erdélyi Magyar Nemzeti Tanács, Székely Nemzeti Tanács képviselői, és itt közös nyilatkozatot fogalmaztak meg, amiben tiltakoztak a félelmet keltő magyar ellenes politikai lépések ellen, és kifejezték összetartozásukat és szolidaritásukat. Az ellenségem ellensége a barátom, vagy hogy... Hogy állunk ezzel a történettel? Súly alatt nő a pálma. Közös a veszély, egyértelmű, hogy ilyenkor a közös érdek feltétlenül elsőbséget kell, hogy élvezzen, hiszen itt a magyar ellenes lépések. Talán hozzátehetném azt, hogy összehangolt magyar ellenes lépések. Hát időben nagyon közel állnak egymáshoz, hirtelen több irányból érkező támadásokat jelentenek, tehát ez egyértelműen azt mutatja, hogy nem az illető formációnak az ideológiája, vagy szervezeti felépítés, vagy anyagi helyzete a támadás célpontja, hanem egy olyan meghatározó vonása, ami a többiben is közös, a magyarsága. Akkor természetes, hogy azok, akik a magyar közösség érdekében, vagy arra alapozva léteznek, ezt felismerik, és ebben állást kell, hogy foglaljanak. Ez egy olyan nyilatkozat, ami messze menően azt mutatja, hogy számot vetnek a valósággal, a realitásnak az elfogadása, ez természetes, a nyilvános felvállalása, de egyébként szükséglet is, hiszen hogyha ezt nem teszik meg, akkor hogyan néznek szembe a saját polgártársaik? És ennek lehet valamilyen folytatása ennek a szolidaritásnak, meg összefogásnak? Hosszú távon, vagy ennél hosszabb távon lesz-e valamilyen folytatása önök szerint? Ebben az esztendőben, ebben a választási esztendőben feltétlenül hasznos volna, hogyha íme ez a sok negatívum végül is egy pozitívummal tömörülne össze. Mert hát a választások évében természetesen az egység, ezért sokszor szóltunk már ettől az asztaltól is, az egység az első számú követelmény volna ahhoz, hogy a közösség maga minél nagyobb erőt tudjon felmutatni, mert csak az számít a politikában. Ugye. Úgyhogy ez lehetne mondjuk a pozitív következménye mind ezen negatívumoknak. Én nagyon pozitívnak tartom azt, hogy egy sereghelyzet, seregfogalom tisztább megfogalmazásban kerül a nyilvánosság elé. Az, hogy az autonómiát nem teszik vita témává, tehát elvileg mindenki kiáll mellette, eddig se tiltakozott ellene senki a magyar szervezetek közül. A konkrét gyakorlati megvalósításokban voltak olyan nézeteltérések, amelyek éles vitákhoz is vezettek. Nyilvánvalóan most ezek a viták sehova se vezetnének, teljesen racionális, észszerű, jól megfontolt, mondjam azt, hogy államférfiakhoz méltó magatartás, amennyiben ezt a vitát, ami nem vezetne sehová, ezt most nem is engedik kirobbanni. Nincs rá szükség. Sőt, ha kirobbanna, kárt okozna. Akkor halasszuk el, mert később a tisztázás, egy újabb tisztázás természetesen segítene. De ameddig az a célja mindegyik szervezetnek külön-külön, hogy nagyobb befolyást szerezzen, jobban tudja érvényesíteni saját magát, több szavazatot kapjon, több tisztséget tudjon elnyerni, akkor természetesen a kudarc felé vezető lépésektől el kell tekinteni. Az imént összehangolt magyar ellenes kezdemény sorozatot mondtam, és egyáltalán nem véletlenül vagy nyelvbotlásból. Kelemen Hunor a Politika belülről című erdélyi magyar televíziós magazin műsorban azt mondta, hogy a parlamentben viszonylag könnyű harcolni a magyar ellenes kezdeményezések ellen, mert látjuk, hogy melyik képviselő, szenátor az, aki ránk tör, de, vagy a jogainkra tör, de van egy láthatatlan erő,
az Országos Korrupcióellenes Ügyészségnek az ereje, ami ellen nehéz felvenni a versenyt, vagy amivel nagyon nehéz küzdeni. Most ennek a magazinműsornak az összefoglalóját látjuk, és akkor utána beszéljünk erről. Nem tud az ember nem gyanakodni. A legjobb hiszemű ember is fölteszi a kérdést, hogy mi folyik ebben az országban, amikor azt látja. A Politika belülről című magazinműsorunkban a székelyföldi közösségi vezetőket érintő DNA vizsgálatokról beszélt Kelemen Hunor. Az RMDS szövetségi elnöke szerint így próbálják meggyengíteni, ellehetetleníteni az etnikai képviseletet. Azt nem lehet elfogadni, hogy a korrupcióellenes harc ürügyén politikai leszámolásokra és politikai jellegű tisztogatásra is sor kerüljön, mert ez elfogadhatatlan. Igen, én azt gondolom, hogy ez nem véletlen. Azt gondolom, hogy valami tervszerűséget föl lehet fedezni. A Híradónknak nyilatkozó politikai újságíró szerint a DNA valóban olyan terepen dolgozik, ami teret ad a visszaélésekre, de a magyar közösségre irányuló támadásra nincs bizonyíték. Az időzítés azonban alapot ad a gyanúra. Nem bizonyított az a tény, hogy is most egy tudatos, felülről irányított lejáratási akció, vagy ellehetetlenítési akció tanúi vagyunk. Erre nincs bizonyíték. Tény viszont, hogy ami történik az utóbbi hónapokban Székelyföldön is, az elgondolkoztató. Cseke Péter azt mondja, szükség van a DNA munkájára, és nem az eljárások gyakoriságán, hanem az ügyészek módszerein kellene változtatni. Az elmúlt időszakban három székelyföldi város magyar elöljárói kerültek az ügyészek célkeresztjébe. Az anyag címében ugye kérdőjellel volt az írva, hogy támad a DNA. Most önök szerint indokolt-e itt a kérdőjel, vagy sem? Nem hiszem, hogy ezt így egyértelműen el lehet mondani, hogy ők reggel leülnek, és azt mondják, hogy lehetne még kínozni a magyarokat, vagy hogy lehetne. Ez, hogy mondjam, óriási erkölcsi tőkét kovácsolt magának ez a szervezet, mert... És személyesen kövesi asszony. És személyesen kövesi asszony, persze. Tehát egy óriási népszerűségnek örvend, mert az, amit a tévék, és többségében zsaroló tévék, évekig mondtak, hogy politikusokat a börtönben, végre azt látták, hogy politikusokat, és este leülsz, és látod, az is bilincsbes, annál is voltak, na végre. És vért látott az ember, és boldog. Tehát, és nagyon sok esetben valós ügyeket tártak fel. Én azt nem értem sokszor, miért kell tankkal kivonulni egy tyúk ellen. Tehát, hogy mondjam, én nem tudom, Antal Árpád mit csinált, vagy mit nem csinált, rosszat, vagy nem rosszat. De azokat a papírokat be lehet kérni, mindenki odaadta volna. Tehát ez a fajta délbe oda megyünk, hogy mindenki láss, és fő csúcs műsoridőbe kerülsz. Én néha azt hiszem, hogy ez nem a véletlen. Ez az okot arra, hogy igenis tervszerűséget és hátsó szándékot és politikai indítatást véljen az ember ezek mögött. Bizonyíték természetesen nincsen, hát hogy kaphatna egy civil ember bizonyítékot, ugye bizalmas információkat kezelő állami intézmény ellen. De a köz, tehát a közigénynek ez a fajta mozgás nagyon-nagyon megfelel. Na, erről van szó. Nagyon-nagyon megfelel, jó néz ki. Megfontolt szándékú tervet, programot valóban nehéz kifürkészni, de hogy benne van a levegőben, a hangulatban, a közhangulatban az, hogy errefelé menni jó, hasznos is, és ráadásul még örömet is szerez nekünk. Ne feledjük akkor, hogy a korrupcióellenes ügyészségnek a tevékenységét nagymértében megkönnyítette az Egyesült Államoknak az az igény, hogy a romániai korrupciót tessék visszaszorítani. Ugye volt egy néhány olyan égbe kiáltó eset, amit egy államhatalom vagy a nemzetközi hatalmak semmiképpen sem tűrhettek el. Ennek az árnyékában aztán egy sereg olyasmire is lehetőség nyílik, ami viszont már más területekre vezeti az elemzőt. Most azt javaslom, hogy... Bocsánat, még csak annyit ezzel a dologgal kapcsolatosan, hogy valaki mondta múlt héten, és ez nagyon érdekes dolog volt, hogy régen pénzzel az asztalon tárgyaltunk. Ma a szabadsággal az asztalon tárgyalunk. Tehát ha nem csinálod azt, amit én kérek, vagy úgy, ahogy kéred, akkor feljelentelek.
Tehát ez a fajta feljelentési hullám, ami most zajlik, ez szerintem übereli az 50-es éveknek a hangulatát. Tehát fekete autót lát már valaki, és a törvények sajnos nem egyértelműek. Nagyon-nagyon sok esetben két törvény ellentmond egymásnak. Mondok egy példát. A munkatörvénykönyv azt írja, hogy mindenkinek a kötelező munkaidő 8 óra. Pont. Na most van olyan munkaügyi, megyei munkaügyi hatóság, nem Maros megyében, máshol, ha bemegy a rádió, és azt mondja, Gáspár Sándor, hol a 8 órát? Nem írtad be reggel, hogy 8-kor itt voltál, és 4-kor kimentél. És Gáspár Sándor azt mondja, de ez este olvastam 3 órát, hogy egy interjúra felkészülök. Ne, oda a kondikát alá kell írni, azt írja a munkatörvénykönyv. Színészekről nem beszélve, amikor megkérdezték, nem Maros megyében, hogy szombat-vasárnap miért dolgoznak? Hát mert akkor jön a közönség, és akkor, és mikor kapják meg a szabadnapjaikat? Tudja, amikor egy rendező 6-7 alatt kell egy előadást műsorolni, akkor nincsen szabadnap. Nem jó, nem törvényes, legyen munka. És van olyan színház Romániában, amik azt hazudja, a színész reggel, tehát havonta egyszer bemennek a színészek, és beírják a munkatörvény. Jó, akkor teljesítettél, reggel 8-kor bejött, 4-kor kimentél. Úgyhogy este volt előadás, senkit nem ér. Tehát ezek a törvények így néznek ki. Bármikor bárkihez hozzá tudsz nyúlni, várjál, kisapám. Hát nincs kesztyű rajta. Munkavédelmi kesztyű. Hol a kesztyű? A kesztyűpénz meg volt, a sapka, nem tudom. És nem válaszol azóta senki semmire írásban. Tehát mi bárhányszor kértük az elmúlt 2-3 évben a minisztériumot, egy olyan intézményben dolgozom, a minisztériumhoz tartozik, a kulturális minisztériumhoz, felhívnak, elmondják. És mondom, nem adná írásban? Nem. És azért, mert rettegnek bármit aláírni. Az egész állami szférában dolgozó tudatos emberek frázban vannak folyamatosan, ha megint milyen hülyeséget csináltam. És le fog morzsolódni az, aki még gondolkodik, és oda jutnak ilyen hideg emberek, és teljesen el fog butulni az állami gépezet. Térjünk át a következő témánkra. Elvi megállapodás született Brüsszelben az Európai Unió és Törökország között a migrációs válság kezeléséről. Ugye Ankara még több pénzt kér, ugye már kaptak, de még több pénzt kérnek a szíriai menekülteknek a kezelésére, illetve azt is kérték, hogy felgyorsítsák az ország Európai Uniós csatlakozását. Itt most felmerül a kérdés, és amit több brüsszeli politikus is kijelentett, hogy Törökországgal nem feltétlenül jó alkudozni, vagy Törökországgal nem feltétlenül jó üzletelni. Valóban előrelépés ez az elvi megállapodás önök szerint, vagy ismét ott vagyunk, ahol voltunk ezelőtt fél évvel, hogy nem vagyunk sehol, és a menekültek pedig egyre csak jönnek? Egyelőre ott vagyunk. Egyelőre nem látom a kiutat, nem látom a megoldást. Adja jó Isten, hogy egy lépéssel, vagy egy fél lépéssel közelebb kerültünk volna a megoldáshoz. Ez állítólag jövő héten, a jövő héti csúcs találkozón fog majd eldőlni. De hát ezzel mind halogatnak. Itt időhúzásra is megy természetesen egyesek részéről az ügy. Ami Törökországot illeti, egyértelmű, hogy Törökország keményen zsarolja Európát. És most finoman fejezted ki magad. Azért van még két vonatkozás. Szólhatok? Igen, részben. Na, még csak annyit tennék hozzá, hogy részben nyilván Törökország megszenvedi egyrészt a migrációs hullámot, főképp Szíriából, Irakból, Afganisztánból, stb. De azáltal, hogy ő követel magának kompenzálást mindezekért a költségekért az Európai Uniótól, miért nem követel például Jordánia, vagy Libanon, vagy akár Szaúd-Arábia is, ahol ugyancsak nagy tömegben a lakossághoz viszonyított arányban bizonyára sokkal nagyobb arányú menekült telepedett meg. Azokat látom, Európa nem részesíti ugye semmiféle támogatásba, tudomásom szerint. Viszont Törökország ugye képes zsarolni azáltal, hogy ömleszti nyilván a csempészek útján, azok ismeretlenek ugye mindig,
a csempészek után ömleszti a tömegeket Európa felé, amely ugye egyre nagyobb problémát okoz. Úgyhogy egyelőre nem látom a megoldást, addig, amíg nem képesek leállítani teljes mértékben, de Európa határozottabb fellépésével. És ugyanakkor még feltenném a kérdést, hol a fenében van a NATO? A NATO, amelynek Törökország is részes, a NATO, amely nagy csendben van, mint hogyha nem is létezne, holott ez már egy biztonsági, európai biztonsági kérdés. Tehát Európai Uniós szervezet állapította meg azt, hogy Törökország pártolja azt, hogy a menekültek elhagyják az országokat, és itt finoman fogalmaz, ugye, ahogy ön mondta, az embercsempészek révén elhagyják az országokat. Mielőtt átadnám viszont a szót Gáspár Sándor úrnak, nézzünk meg egy bejátszást az EU török csúcsról, és majd utána folytatjuk. Meglepte az uniós vezetőke részét a török miniszterelnök merész javaslata a hétfői EU-török ország csúcson. A törökök többek között azt kérik, hogy a novemberben már megszavazott 3 milliárd euró támogatást duplázza meg az EU. Egy másik vitatott pont a török javaslatok között az volt, hogy minden szíriai bevándorlót, aki szabálytalanul lépte át az Európai Unió határát, Törökország visszavesz, de csak abban az esetben, ha cserébe egy másik szíriai menekültet egy EU-s tagállam törvényesen átszállít a saját területére. Ezt a javaslatot több tagállam ellenezte, többek között Magyarország. A törököktől embereket kellene behozni Európába, ezt mi élesen ellenezzük, sőt azt is világossá tettük, hogy a szlovákokkal közösen mind a ketten jogfenntartó nyilatkozatot tettünk, és kimondtuk, hogy miután pereljük az uniónak a korábbi döntéseit, amelyek a menekültek áthelyezésére, a migránsok áthelyezésére vonatkozik, ezért természetesen a szöveget mi nem tudjuk támogatni. Törökország továbbá azt is kérte, hogy az eredetileg tervezett októberi időpontnál hamarabb, már június végén megszüntessék a török állampolgárok vízumkötelezettségét, ha a Schengeni övezetbe utaznak. A politikusok hivatalosan nem jutottak dűlőre, de egy a későbbi tárgyalásokat alátámasztó nyilatkozatot megfogalmaztak. Arra a következtetésre jutottunk, hogy a jelenlegi felállásban nem lehet döntést hozni, de létrejött egy nyilatkozat, amely tartalmazza Törökország javaslatait. Tusk elnök ezáltal felhatalmazást kapott arra, hogy a többi tagállammal előkészítse a döntést az ügyben, amelyre a jövő héten az Európai Tanács hivatalos ülésszakán kerülhet sor. Statisztikák szerint jelenleg hetente 15-20 ezer migráns érkezik Törökországból a görög tengerpartokra. Itt a csúcs találkozón talán az egyik legfontosabb téma az az úgynevezett magyar vétó volt, ugye Orbán Viktor vétózott, és azt ellenezte, hogy a török menekült táborokból más országok fogadjanak be menekülteket azért, hogy majd a görögök kapják meg a török menekülteket. Az MTN nagyon fontos hírforrás, de az el kell olvasni kissé jobb hírforrásokat, és szó sem volt vétóról, csak az MTI emlegetett vétót, hogy mi megmutattuk Európának. Én is úgynevezett magyar vétó. Hát jó, csak úgy fog bekerülni az úgynevezett lekerül, és Európa kemény embereként egy olyan politikai imidzset fogunk felállítani, ami nem valós, és ne hűítsük magunkat. Tehát Magyarországnak sem stratégiailag, sem ereje nincs Európai Unióban markáns véleményt megfogalmazni. Tehát hagyjuk. A probléma Törökországban van, és Törökországgal van. Ha megnézzük, hogy kerültek a szíriaiak errefele, akkor Törökország és a török kormány hathatós támogatásával történt a baj Szíriában. Az egész háború kirobbanása és a kormányválság, stb. Kormánybuktatás, Törökország segítette. Na most akkor meg azt mondja, hogy adagolom nektek, nem adagolom nektek. Én máshol láttam itt az alapvető problémát. Abban, hogy Törökország akkora kisebbségekkel rendelkezik egész Európában, hogy emellett már nem lehet elmenni. Tehát Németországban hatalmas a török kisebbség, és nem beolvadós fajta. Bécsben negyedek vannak már, török negyedek vannak, és jó, integrálódnak ők, ameddig lehet, de igazából olyan erős a gazdasági függőség már, mert azok rengeteg pénzt küldenek haza, rengeteg embert fogadnak munkára, általában a törökök csak törököket alkalmaznak, hogy ez nem olyan egyszerű ez a dolog, hogy van Törökország és van Európa, hanem a törökök Európában nagyon
erősen ott vannak, és ezt nem tudjuk kiszámítani, hogy ebből mi lesz, ugye, mert mikor jöttek az örmények Erdélybe, hát úgy két pohár bor után, én is örmény származású, én is, milyen jó, azért a Székely Szabadság napján találkozunk. Integrálható, nem integrálható, hogy lesz ez a multikulturalitással, interkulturalitással, ezek szerintem az igazán bonyolult kérdések. Én nem hiszem, hogy a szíriák jól érzik magukat nagy része, és nem akar hazamenni. Én azt mondanám, hogy azért ennek a kérdésnek van egy egészen más perspektívája is. Az, hogy Törökország és az Európai Unió között folyik most az alkudozás, ez lényegében az eredeti tervnek a megtartását mutatja, vagyis azt, hogy mégiscsak jöjjön be ide egy sereg ember, akik közül megmarad az, aki nekünk kell, és a többit visszaküldjük akkor Törökországba. Eddig ez a terv úgy hangzott, hogy a többit tovább küldjük az Európai Unió többi országába. Most már tudomásul vették, és ez egy pozitív lépés. Szerintem tudomásul vették egy sereg országnak a határozott ellenállását a kötelező kvótákkal szemben, és ezt a jelenlegi uniós szerződések alapján nem lehet érvényesíteni, hogyha az országok határozottan kitartanak ellene. Tehát akkor egy más megoldást kell találni, hogy az eredeti tervet, egy sereg embernek az importálását meg lehessen valósítani. Törökország eznek a lehetőségnek az ürügyén lényegében több célját is igyekszik megvalósítani, elérni. A legfontosabb az, hogy egy tagfelvételt nyerjen az Európai Unióba. Amennyiben eltörlik a vízumkötelezettséget a török polgárok számára az uniós tagállamokkal szemben, ezzel szinte meg is valósult az uniós tagság. Hát nem személyazonosító igazolványon, hanem útlevéllel fognak bejönni, de minden gond nélkül bejöhetnek a török polgárok. De ez azt is jelenteni, hogy akkor az illegális migráció az ugyanúgy megmaradna, mert akkor megérkezik a szíriai ember Törökországba, kivált magának egy török útlevelet, és akkor szépen akadálytalanul bejön az Európai Unióba, és oda megy, ahova akar. Ahol le akar telepedni, megnézik, nem fogadjuk, tovább toloncoljuk, vagy visszaküldjük, mondhatják mondjuk ugyan német hatóságok. Tehát ez végleges megoldást nem hoz, csak más szemszögből, más eszközzel közelíti meg ugyanazt a lehetőséget, amit eddig is erőltettek. Még egy rövid kérdésre, illetve rövid válaszokra van adásidőnk. Ugye tavasz közeledik, virágozni fog a menekültválság is, virágozni fog az embercsempészet is az elkövetkezendő hónapokban önök szerint, vagy az Európai Unió elejét tudja venni, és meg fogja tudni akadályozni ezt rövid időn belül? Nagyon kevés az információnk. Én még gondolkoztam, ha azt mondanák, hogy valamit csináljak én is rajta, mit csinálnék. Én nagyon kíváncsi volnék, hogy a szíriaiak, akik ide jönnek, milyen információkkal rendelkeznek arról, hogy hova jönnek. Én, bocsánat, de hát nagyon keményen manipulálnám a médiát, vagyis bemutatnám, hogy figyelj, de nem látnak benneteket itt szívesen, nem tudod élni azt az életet, amit itt éltél. Nem tudom, hogy érted-e, tehát ilyen propaganda filmekbe kezdenék, legalább a reális helyzet lefektetésére. Valljuk be őszintén, nagyon keveset tudunk Szíriáról. Azt tudjuk, hogy 700 milliárd dollárra van szükség ahhoz, hogy helyreállítsák az országot. Na körülbelül gondoljuk bele, hogy ők pont annyit tudnak rólunk. És amikor ő jön és a nőt nem nézi emberszámba, akkor végül is az ő kultúráját hozza ide, nagy kultúrharcok vannak. De szerintem ő nem is rólunk akar tudni, tehát ő megelégszik azzal, nemrégiben volt egy rövid hír a román sajtóban, hogy török kamion 3 szír menekültet hozott, vitte volna Németországba, de Romániában megállt, ezek azt hitték, hogy már megérkeztek, kiszálltak, az autópályán látták, hogy kamion persze elment, felhívták az 112-t, és az volt az első kérdésük, hogy az Európai Unióban vannak. Akkor azt mondták, hogy igen, akkor megnyugodtak. Most ezeknek a menekülteknek nem azzal van a problémája, meglátásom szerint, hogy Romániában nincs autópálya, vagy nem örül annak, hogy részese lehet annak az európai jólétnek, ami
amivel kecsegtetik őket. Hát, de itt a kecsegtetésnél látok én itt problémát. Tehát ott kéne, a tövén kéne megoldani a problémát. Tehát nem hogy kerítésállítás ekkora vagy akkora, menekültábor, nem menekültábor, hanem oda kéne lemenni Szíriába, és megnézni, hogy tényleg mit lehet, hogy lehetne. És itt az Oroszország segítsége, jóindulatú segítsége nélkül nem lehet. A Oroszország nagyon élvezi azt hiszem, hogy az Európai Uniót lehet egy kicsit sakban tartani. Rövid válasz Szokoldi úrtól. A Oroszország szerepe fontos ebben. Nem látok a közeljövőben, nem látok megoldást, nem látok elég sok koherenciát az Európai Uniós politikusok fejében, nem látok elég akaratot, elég bölcsességet ahhoz, hogy, és elég határozottságot. Mert itt végre határozottan, egységesen határozottan kellene fellépni. Szóval nem mint próbáljuk. Apropó, Mama Merkelt össze lehet hasonlítani például Lady Thatcherrel is. Hogy két hölgy, aki ugye ugyancsak az illető évek politikusai címet nyerték meg, különböző években, Merkel asszony az idén, vagy a tavaly, hogy milyen különbség volt a kettőjük között akkor, amikor felelősség teljesen kellett dönteni egy kényes kérdésben, mint például Thatcher asszony esetében a Falkland-szigetekkel kapcsolatos Argentinával folytatott háborúban. Szóval vannak pillanatok, amikor a női gyengeséget le kell tenni ahhoz, hogy politikus légy, és valóban felelősségteljes döntéseket tudjál hozni. Sajnos egyelőre úgy látom, hogy az ő személyisége dominálja az egész Európai Uniót. Gáspár Sándor úr, jönnek még menekültek, virágozni fog tavasszal a menekült válság? Sajnos igen. Kedves nézőink, ez volt a mai esti sajtóprés. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, jövő szerdán ismét várom önöket este 8 órától itt az Erdélyi Magyar Televízióban.